Másoltam van? Igen. Sok boldog, egészséges miatt német próbálom. Elég ennyi? Hát a Matyi bácsi iskolánknak egyik legkedvesebb dolgozója. Ha az egész dolgozói közösséget nézem, akkor is a pedagógusokat és a nem pedagógus dolgozókat is beleszámítva. 30 évet húzott le az iskolánkban, és hát most már ugye nyugállományba vonul. Nagyon nagy kisugárzó ereje van, és mondhatnám azt is, hogy egy karizmatikus egyéniség. Például köszönésben, hogy csak egy ilyen vidám történetet mondjak, köszönésben soha nem tudtam eddig még megelőzni, de úgy gondolom, hogy mások sem. Egyik nagyon jó barátom és kollégám, egy matek tanár kollégám mondta, hogy Feri, a Matyi bácsi a közgében egy nevelési tényező. És azóta tapasztaltam, én 2 éve ismerem, mióta igazgatónak ide kerültem a közgében, hogy valóban így van, hiszen ha probléma van, úgy látja, hogy probléma van a fiatalokkal, például illemtudásban vagy az illemben, ha nem köszön például véletlenül, akkor oda megy, oda hívja magához, és akkor kedvesen, szolidan figyelmezteti, hogy mik a szokások ebben az iskolában. Hát egy szónak is száz a vége. Nyilvánvaló, hogy az embernek a munkaviszonya, amikor a végéhez közeledik, akkor hát be kell fejezni. Az biztos, hogy mindannyiunknak, nekem is nagyon-nagyon fog hiányozni a Matyi bácsi, és én megmondom őszintén, hogy meghatódva, nagyon-nagyon meg vagyok hatódva, hogy a diákság gondolt erre, hogy egy kis emlék sarkot létesít Matyi bácsinak. Úgy gondolom, hogy erre az iskola történetében sem nagyon volt még erre példa. Ez pedig azt jelenti, hogy a gyerekek is nagyon-nagyon szeretik, mint ahogy mi is felnőttek. Kedves Matyi bácsi! Meg se tudom számolni, hogy hány éve vagyunk munkatársak. És azt gondolom, hogy a lényeg ez, hogy munkatársak voltunk. Mert te társam voltál mindig mindenféle feladatban. Te voltál az iskola, az én Matyi bácsim, aki, ha fütyörészre végigment az udvaron, akkor tudtuk, hogy itt vagy, tudtuk, hogy jó kedved van, és ettől nekünk is jó kedvünk lett. Én úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon nagy szükség van olyan emberekre, mint te vagy, aki a sajátjának érezte ezt az iskolát, és a sajátjának érezte a gyerekeket is. Te egy kicsit besegítettél nekünk tanároknak a nevelésbe. Megtanítottad őket köszönni, megtanítottad őket viselkedési dolgokra, és ezt köszönöm. Köszönjük, mondhatom ezt többes számba is. Az, hogy most te nyugdíjba mész, egy kicsit hihetetlen, kicsit irigyellek érte. Mert hogy az a megérdemelt pihenés vár rád, Matyi bácsi. És biztos, hogy nagyon fogsz nekünk hiányozni. Élvezd ki minden percét a nyugdíjas éveknek. Azt üzenem Matyi bácsinak, hogy a közgés sose lesz már olyan, mint amikor ő itt volt, de minden reggel mosolyogva vár, és ez a legjobban nekem, meg azt, amit nevelést adott a gyerekeknek, megtanította őket köszönni, és mindegyik gyerek büszke volt, hogy Matyi bácsival találkozhatott itt az iskolában. Úgyhogy puszillak, Matyi bácsi, legalább 150 évig éljen. Matyi bácsi, ő volt az, aki mindig mondta, hogy én egy nagyon rendes ember vagyok. Mondhatom volna más is, de úgy nem szabad. Mondom már! Na. Ezt a volt Matyi bácsinak küldjük! Akkor az lenne a kérdésem Matyi bácsi felé, hogy mit üzenne a közgés diákoknak? Közgés diákoknak, hogy legyenek legalább olyan jók, ezután is, mint amilyen voltak. De most ezt veszed föl félképpen is? Igen, és akkor... Isten megőrülök, hát...
Na, úgyhogy... Következő. Matyi bácsi esetleg mondana valamit az itt eltöltött közel 30 évről? Hogy milyen volt? Remek volt, nagyon jó éreztem magamat. Második, nem második otthonom volt, az az igazság. És szerettem bejárni, de haza is szerettem. És milyen volt az itteni munka? Nagyon klassz volt, nagyon szerettek a diákok is, tanárok is. És a diákokkal való kapcsolata, Matyi bácsi? Nekem nagyon jó. Én nem tudom, ti hogy érzitek, de én úgy próbáltam alkalmazkodni hozzátok is. Nagy szerelés érdesel egyéb lényegében, mert az elsősöket az természetesen nevelni kellett, például megkérdezni, hát köszönni nem kéne, vagy valami ilyesmi. Úgyhogy... Akkor mondhatni, hogy Matyi bácsi volt az elsősök fő mentora. Hát igen. Úgyhogy, de hát csak így lehet, mert sokszor a tanár jön velem szembe és kérdezi, hogy neki egyszer se köszönnek nekem kétszer. Hát mondom, ez a nevelés kérdése. Rá kell köszönni a diákra egyszer, ha nem elég, akkor kétszer, utána kénytelen köszönni. És akkor Matyi bácsi most milyen érzésekkel távozik innen? Vissza fog még jönni? Vissza, de úgy csak vendégségben. Igen, vendégségben. Sűrűn vissza fog látogatni? Sűrűn. Jó, nehogy rendben. megunjatok. Nem fogjuk. Úgyhogy nagyon, és biztos, hogy sírni fogok meg az igazság, hogy nagyon jó érzem magamat. Matyi bácsi, te mindenki Matyi bácsival vagy. Te tanítod meg a gyerekeket köszönni. Ha bármi baj van, már is ugrasz, ha szólunk neked. És hát, fütyirítésed mindig betöltötte a folyosót, ami egy kicsit izgalmasabbá tette az amúgy néha sajnos unalmas órákat. Köszönjük neked ezt a sok munkát, a sok itt eltöltött évet, és nagyon jó és szép nyugdíjaskor kívánunk, és gyere vissza! Matyi bácsi!